Tőled meg nem oszlok én nagy kegyelmet, mert hogy én Jehova, mennyek földnek fura vagyok, kegyelmes úr, mindenki így tudja. Egyetlen fiam adott bátságodra, szűztől született még hozzatok világra. Ez csak hivatati az te jó tevődnek, ez nagy rokottságodból ingyen kimentődnek. Vélem békességek ismét megszerződnek, az boldog életben egyetlen kívülnek. Ármaságra szorult, sok gondoktúságult, ó emberi nemzetség! Keserű bánattal, zokogó jajszóval bánkolok el. Emelést meg fejed. Lelki békességed megadja ez magad. Öröldve orcádra a sírannad, nagy távú vesd el szíved fájdalmát. Vesd le gyászú vádat, szomorú ótádat, hadd el lelki sírannát. Mert ímé az Isten, mint megígérte régen, már megadja szemét. Szűz Mária.
jó barát. Azon ne törődjünk, hogy mi pásztorok vagyunk. Azt mi ne szégyeljük. Vigyázással inkább nyájunk mellett legyünk, hogy pásztorságunkban meg ne szégyeljük. Öltözzünk át mindjárt fegyverbe, mindnyájon, ez éjjel szemesen minden talpon álljunk. E küsded nyáj mellett hűséggel vigyázzon, minket pásztorokat kár, hogy ne találjuk. De én máskor vagyok. Megmondjam ti néptek. Jobb lesz vérem együtt rendre feküdnetek. Csenges szép álmokat ez éjjel tennetek. Hát, ha látásokatokkal látnát a szemetek. Ézsaiás előtt szépen emlékezik, hogy Istentől nékünk megváltó oda. Viszont ahogy egy szűztől gyermek születteti, ennek ő mondása bizonyja a Bételnek. Bételik már hamar az a jövendőlés, mert az profétálás. Nem hamis beszélés, nem Szófia beszél, sem pedig mesélés. Nincsen az Istennek semmi felelkezés. De mikor születik? Azt mi nem tudhatjuk. Ha történik, talán hallani meg fogjuk. Talán mi is őt egy szemünkkel meglátjuk, és az ő tanítását kedvesen meghalljuk. De vajon ki tudja, hol fog születni? Micsoda helyet fog arra választani? Avagy kicsoda fog atya, anyja lenni? Kívánok én arról bővebben hallani. Pitérusz barátom, beszélj erről vélem. Azt te értelmedet jelenítsen meg nékem, hogy az még dolgokról tudakozik szívem. Légy hozzá figyelmesen. Beszédedet félem. Immár születtetik örök hirdalomból. De nem származik ő atya ágyékából, mint fog születtetni egy szűz leánszótól. Jessze törzsökében, vesző szátékből. Az, mi pedig nézi születése helyét, az, mit arról nékünk, az Mikeás tanít. Betlehem fogadna így nagy méltóságát, az, kinek mi most annak úgy tartományát. Így született e helyen az Dávid próféta, az nagy vérű fia, az Dávid házában. Talán vagyom néki még itt maradéka, az, kitől származik ez nép megváltója. De mit az, barátom? Te se hallgass! Kérlek, indíts meg szájadban igaz beszédeket! Hallottál már arról valaha híreket? Az mi megváltunk, hogy mi jövendőt tetett? Igaz, és jól látjuk, ördög tanácsától, Ádám bűnbe esik az ártatlanság. Az Ának kígyónak nagy családságától elesik örökre az döntés. Az életben vala, de halálra jutott. Az szép szabadsága menne az rabságra, az nagy uraságból kínos szolgálatra minden tisztessége fordult gyalázat. De az messiásról, melyről Mikeás írt, a jövendőlés még bé nem teljesedett. Talán Isten arról már elfeledkezett, na vagy megutálta mind az embereket. Barátom, Camillus, ebben a dologban, vagy ha te mit értesz, beszélj meg valóban. Jól akarok nyilván tudósodni abban, ezért, amit értesz, beszélgess meg bátran. Ó, mi dolog, édes társ, Camillus, most az én szívem igen megrendüle. Jaj, szegény türemnek igen megcsendüle. Ezt mi nem tudhatjuk, mi részem belőle. Adóunk nékünk tudós embereket, akik bizonyossággal tudnak jövendőket. Istennek szavával megtanítnak minket, s jó útra viszik tévejőben. Elmondom én, amint hőm eszembe, erről teszek hírt, mit hallék rövideden. Az én füleim is vannak ilyen hitben, hogy egy nagy profétát megigazítja. Mert ezt az Úristen megígérte régen, azt, mint az Mózes is följegyezte szépen, hogy nagy proféta jelenikezik be. Ki nagy válságunk, aki lenne mindenben. Azt Ábrahámnak is megmondotta Isten, hogy az ő magvából megáldatnék minden. Nincsen semmi hátra hát Istennek beszédjében. Bé kell teljesednie mindeneknek szépen. Ne kételkedjél hát barátom Istenbe, hisz áhítatos ő minden beszédében. Eljön Krisztus azt képpen, barátom, minél állhatsz, szólj, ha mit tudsz ebben.
barátom Camillus, igazán felelél. Az Istenről szépen és jól elmélkedél, igen álhatatos, melyet kijelentél, senki családságot mondásokban nem tud. Az ő népét Mojzes által kivezette, és az veres tengereken őket megmentette, és az pusztában őket vonnával letette, Kanahán földére szépen vihet. Az babilonbéli hegyekkel fogságot, ugyanazon népet, ő fogadásából csendes partra hozta irgalmasságából, megszabadította erős hatalmából. És ha az a Isten ezeket mivelte? Az ő fogadását bételjesítette? Elhívjuk bizony mi is azért mindjárt. Igaz az Isten minden mondásában, tökéletesen igaz ő fogadásában, meg nem csalatkozik várakozásában. Mert az Dávid király is ott megjövendőlé, kinek a sorsát szépen kibeszélő, hogy születvén Krisztus nagy sokat szenvedve, halálból támadván mennyékbe felment. Az Jézus Krisztusban két természet részlet. Isteni, emberi, nagy szép egyességben. Istennel az embert hozná békességben, közben járogottan az magos egekben. Emberi alapban néki felöltözni kellettik, hogy tudna rajtunk könyörülni. Bűnös emberekért aztán meg is halni, lelkünket Istennek kedvébe juttatni. Mert az éppen lészen az mi megváltságunk, Istennek kedvébe nem különbe jutunk. Aj, csak elhűne már az mi szabadságunk, akkor lenne nékünk nagy szép igazságunk. Téged én már kérünk, mi édes jegyesünk, hogy jelenj egy testben hatalmas királyunk, szabadíts meg minket, mi kegyelmes urunk, halálos ne legyen bűnbe maradásunk.
messze gyümölcsözött, az király születtetett Betlehem városban, Dávid városában, megváltója világban. Az, ki hívattatik, neve neveztetik Urunk Jézus Krisztusnak, hír békot az anyja, posztulba Pólád, közepiben jászol. Az földön békesség, mennybéli idvesség légyen az embereknek, dicsőség és áldás, felmagasztaltatás a született gyermeknek. Gyertek! Induljunk el! Lássuk, keressük meg, mind Betlehemig menjünk! És az csuda dolgot, melyet angyal mondott, világosan megértsük. Talán az gyermeket, azt ki születtetett, mostan mi is megtaláljuk. Isten, Szent Fia, ezt ma végünk születik, üdvösségre végünk adalmék. Jöjjön alázatosan, hogy minket megváltasson, fiaivá mind választhasson. Anyához hosszágát, éghetetlen országát, hogy érettünk adná önmagát. Életnek adója, szűnek még a szarója, lelkünknek világosítója. Dicsérjük jó létét, kegyessel engedtessük. És hálaadással, zengő szép ritmussal verseket énekeljünk. Mi most azért jöttünk, mert angyal lényegünk az mezőben mondotta, hogy itt Betlehemben, ez kicsinyelt helyben, ez világ megváltója. Mostan megszületett, áthelyett tégedet, jászok a te órára. Halljuk, hogy egy angyal vigasztaló szóval, e fiatek mondva,
gyerekhoz, jöjjetek hamar! Siessetek, mert szíve szomorodott! Na kell üdvözlök, hogy most hozzád jöttek, mondanak egy csillagot. Zsidók új királya, hogy mostan támad az, mert csillagot. Uram király, hallja, mit megparancsoltad, eljöttek irányzók. Ide lélek az úrhoz. Íme még jöttenek, napkeleti bölcsek, hallja, ó, uram király. Isteni áldással, mindenféle jókkal, jó szerencsével, király! Hozzád azért jöttünk, hogy megjelenés nékünk, hol az született, király? Az, ki zsidóknak és benne bízóknak megszabadító, király! Született királyról, s annak városáról nem hallottak az bölcsök. Ezért parancsomat mostan meghalljátok, gyermek után menjetek, és ha meglelitek, nékem üzenjetek, és imádom a tibéletet. Király, és sokáig, mi elmegyünk addig, míg csillag minket vezet. Zsidóknak király, az igaz messiás, míg nem föltaláljuk. Mi nem föltaláljuk, s őt imádjuk, mint mi igazség. Jézus van, Jézus van, Jézus van, mert született itt közé, nőnk ezt napon.
Thank you.